Sziasztok srácok, itt vagyunk egy újabb videóban, és ma megmutatom az összes rohadt jó dolgot, amiket kaptam a szülinapomra. Először is van egy katana, Rengoku katanája. Amin egy gyönyörű, piros tűzminta van, ahogy látható. És ugye az írás. Ilyen a cuba. A fogóka telébe fehér. Persze nem éles, mert az éles az még nem jöhet. És aztán másodszor van kettő Blox-Fruits-os kis figura, az egyik egy Quake Fruit lett, a másik egy Bomb Fruit. És utoljára egy nagyon menő maszk, vízi maszk. Nem bírok kedvenceket választani, de ő akkor is speciális. Nagyon sok viszontlátásra, további szép napot, kellemes estét lassacskán, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!